Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit. Ez egy rendhagyó, rendkívül izgalmas, és amellett, hogy rendhagyó és izgalmas, egy különös érzékenységű tárlat. Délelőtt bejöttem, akkor nem volt itt lent senki, végigsétáltam, fotózgattam, és próbáltam párbeszédet folytatni ezekkel a munkákkal, amelyeknek már a műfaji besorolása is kétséges, egyszerűen azért, mert nem lehet pontosan tudni, hogy rajzokról, színes grafikákról, esetleg festményekről, esetleg mind a háromról van szó, de hát ennek nincs semmilyen különösebb jelentősége, ugye az ezredforduló óta. Hát amióta a műfaji korlátok kezdenek teljesen elmosódni, elhomályosodni, és ez valami nagyon újat, nagyon radikálisat és nagyon hirtelen változást hirdet, aminek remélhetőleg mi is a tanulni leszünk rövid időn belül ebben a vizualizálódó világban. Szeretném elmondani, hogy én már a kezdetétől, a legelejétől élénk érdeklődéssel figyeltem az első szereplései Szemák Zsuzsának, hiszen egyáltalán nem volt az mindegy, hogy a mi közösségünkben milyen gondolatokkal, milyen elhatározásokkal, milyen nekibuzdulásokkal érkezik valaki, egyáltalán milyen belső tartalmakat próbál megosztani velünk, és be kell valljam, hogy már a legelején nyilvánvaló és világos volt, hogy Zsuzsának megvan az eszköztára ahhoz, hogy nagyon spontán, nagyon direkt, nagyon természetes módon őszinte érzelmeket közöljön azokkal, akiket a kép érdekel. Emellett pedig én rendkívül értékeltem azt a tényt Zsuzsánál, hogy sok pályatársával ellentétben felismerte azt, hogy Szatmárnémeti tulajdonképpen az európai kultúrának a peremvidékén helyezkedő kisváros. Tehát nem voltak világrengető ambíciói, nem próbált belekapaszkodni már sikeres, de rég lecsengett különböző művészeti irányzatoknak a foszlányaiba, hogy azzal érjen el sikereket és elismeréseket, hanem egyszerűen vállalta önmagát. És az az ember, aki vállalja önmagát, aki képes a saját megélt élményeiből táplálkozni, ez a kiinduló pontja, és ez tulajdonképpen az eszköztárának a lényege, annak minden esélye megvan arra, hogy a képzőművészet és a képzőművészek befogadják. Hát persze ez nem egy magától értetődő, természetes dolog, ez hitelesnek kell lenni. Ugyanis ez az a terület, ahová senki nem tudja se bealázatoskodni, se beerőszakoskodni magát. Ez egy nyitott terület, és teljesíteni kell. Van még egy nagyon izgalmas dolog abban, amit Szemák Zsuzsa művel, mégpedig én csodálom a bátorságát, és csodálom az elszántságát. Na most egy ilyen fiatal, szép, törékeny nőre azt mondani, hogy bátor és elszánt, talán egy kicsit túlzásnak hathat, de én a képeiből tudom, hogy bátor és elszánt. Egyszerűen abból tudom, hogy Szemák Zsuzsa nem az az ember, aki csak az érzéseit, a gondolatait, a meglátásait osztja meg velünk, hanem ő bizony a kudarcait is elénk tárja, a konfliktus helyzeteket is elénk tárja, mégpedig nem öncélúan és nem úgy, hogy magáról meséljen nekünk. Adtam én egy alcímet ennek a kiállításnak. Ez valahogy úgy szól, hogy lírai, üzenetképpen csomagolt lázadásokról van itt szó, tehát nagyon szép lírai megfogalmazások, amelyek egyfajta lázadást rejtenek. És hogyha egy kicsit figyelmesebben megnézzük a plakáton látható nőalakot, ami nem önarckép, egy kicsit több annál én önképnek nevezném, tehát bensőségesebb, közvetlenebb, direktebb, akkor nagyon izgalmas dolgokat lehet felfedezni, ez itt van a bejárattal szemben közvetlenül, hogy bejövünk. Először az az izgalmas dolog, hogy egy plakáton Zsuzsa egyszerűen fütyül a dekorativitásra, átlép rajta, és azt mondja, hogy rajzos leszek, festői leszek, tehát másképpen fogalmazom.
Aztán a másik izgalmas dolog az, hogy van azon a képen egy nagyon nehezen feledhető tekintet. Most ennek megvan a szakmai háttere ennek a tekintetnek. Megnövelem a szemeket, felerősítem a színt, eltörlöm az arcrészleteket, mert egyszerűen nem érdekes, és marad a tekintet. És marad, hosszú távon marad, mert hat. És nagyon érdekes, hogy vannak ott képelemek is azon az ábrázoláson, az a hatalmas kesztyű, a fekete kesztyű, amely szinte a teljes kezet betakarja. Van a gyönyörű meleg színekben pompázó nyári ruha, és ezt körülveszik valami nagyon furcsa, nagyon direkt, olykor agresszív grafikai jelek. És hogy ezt körülveszik ezt az alakot, ugye, mert a ruha az nem ruha, hanem jelkép, a kesztyű az nem kesztyű, hanem jelkép az is, egy olyan feszültséget eredményeznek, hogy még a legtétovább embert is valamiféle fajta állásfoglalásra készítik. És tulajdonképpen itt van az a csoda, az a rejtelem, amiről a művészet szól. Ez egy aktív művészet, ezzel érdemes diskurálni, és végső soron én azt hiszem, hogy ez a kiállítás is ebből a meggondolásból született. Van még egy kellemes kötelességem, nem szeretném hosszúra nyújtani, mert a képekről a képek beszélnek. A legértelmesebben és legdirektebb módon, de szeretnék Zsuzsának a Román Képzőművészek Megyei Szövetsége vezetősége nevében visszaszívből és szeretettel gratulálni ehhez a nagyon szép és nagyon ígéretes kezdethez, és kívánni neki kitartást, erőt, szép gondolatokat, olyan gondolatokat, amelyek attól váltak közügyé, hogy képkiállítást rendezett belőlük, mert különben az ember hogy fejezi ki ezeket a gondolatokat, vitatkozik, veszekszik, haragszik. Zsuzsa valami egészen mást akar, reakciókat, hozzáállásokat szeretne a képeivel gerjeszteni, és én úgy érzem, hogy ez messze menően sikerült. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet!